Ludwig Mrüzel, Pipacs a rozsban. Fiatal szép asszony sétára indul a városból, a mező közepén megáll, és összecsapja a kezét. Nicsak, milyen csodaszép pipacs! A magvető keze tavasszal végigvonult a szánton, és magokat hintett, rozsot. Halk kézlendítések, félelem vette a szavát, ezernyi csendes ima, vágy. Legyél gyengéd, óhant a maghoz, adj erőt néki, hogy kikeljen, ég, adj napot néki, hogy megérjen. Add, hogy egész télen át fekete kenyér jusson családom asztalára. A magvető keze végighaladt a szántón, rozsot vetett. Most a bíbor színű pipacs elkápráztatja a városi szépasszonyok szemét. Senki el nem vetette, önmagát vetette el, és örökké olyan marad, mint amilyen. Senki házi. Nem, az ő otthona nem ezekben a szürke barázdákban van, nem ebben a puszta földben vert gyökeret. A széllel kelne nászra, s mit bánja ő, ha egyetlen vidám óra után valamelyik szirma bíbor koronájáról lehullik. Csendben törékenyen növekszik a rozs, zsenge szárán súlyos kalásszal. Körülnéz az égen, felhőt keres, ha szárasság van, napot kér, amikor érik. Nekem nem szabad meghalnom, mondja. Én a szegények kenyere vagyok.